Mondj nagymamának. Hát most mit csinálsz? Tessék. Igen. Igen. Jaj, jaj. Jaj, jaj. Igen. A nagymamának vagy a legszebb. Jaj. Hát mit akar a baba? Felülni? Jaj, jaj, jaj. Hát beszélgess nagymamával. Mondjál. Igen. Mondjál még. Mondj. Hogy? Menjem, hát olyan nagy tehetség volt. Jaj, hát úgy mondsz. Kicsit gyönyörű. Hát te ilyen hosszasan tudsz beszélgetni. Igen. Igen? Jaj, jaj. Hát elmeséled az egész nap eseményét, ugye? Igen? Mindent mesél. Mindent mesél nagymamának. Hogy volt ma? Mit csinált Réka-béka? Hogy volt ma? Jaj! Így volt, igen. Így volt. Jaj, jaj, jaj. Panaszkodunk?